Basszunk szét pár parasztot! Csórók, de miért pont parasztok, csórók, tudod? Ott van egy még a izén, a kövön. Egy paraszton, de kő. A többi felúszott szerintem a izé, a karikaházra. Igen? Ez az enyém lett volna! Hol ugráltak a többi paraszt? Paraszton, de kő. Ott van a... meg a tetőn. Ja, megtörtem, hogy a parasztok mondják. Tört! Tört! Hé, parasztok! Parasztok, itt vagyunk! Paraszt in the house! Paraszt in the house! Szedlek, fiam! Fedezz, fiam! Vagy hol a másik paraszt? A tetőn van egy paraszt! A tetőn van a paraszt! Szép volt, fiam! Kiírtottuk a parasztokat. Amúgy szeretem a parasztokat, de csak most ezekre mondom. Mert ezek szemtelen parasztok voltak. Neked is már pénz kéne, te gyerek. A mannak nem volt valami jó mellinye? Ennek semmilyen nem volt, mi? Ez jó, oké. Fegyver, jó lesz ez valamire. Na zsatú, de többi paraszt után. Fú, ez nem, nekem nem trikkem van, bátyja. Na gyert, van életetek? Na akkor menjünk tovább. Gyere fiam, odadom neked az enyémet. Nekem nem kell. Itt van, Tony. De neked itt van, vedd el. Fiam, az életem a tiéd. What are you aiming at me for? Várjál, még itt nézzünk körül. Azt utána megjöhet. Itt van pajzs, gyertek! A izér, honnan sniperezik a parasztba? Na nyomjad a UAV-t, fiam! Ennyi? Itt van 2, az apartmanon 2, meg itt van 3. Ja. Mindig a kicsikre kimenni, apa! Fiam, csak segbe basszátok őket. Csak viccelek. Végig ne, majd szólok. Akkor most hova megyünk, melyikre? Stronghold vagy izé? Mit akartok? Apartman? Na akkor mehet a UV. Bujkál az apartmanba, vigyázz! Mert 2 van a másik házon is, Dick.
Szaladnak a parasztok. Akkor de átjöttek, fiam, átjöttek. Átjöttek a Strongholdról. Strongholdban vannak lent. Szaladnak. Bazd meg, leszedett a faszopó, de vigyázzatok! Stay with me. Szedd le, fiam! Bebújtak a vízbe a parasztok. Nem menj be a vízbe, mert ezek a vízbe lőnek a parasztok, ezek csak bujkálni tudnak. Várjatok, várjatok. Ezek valahol... Nincs itt egy UAV valahol? Apartmanon? Na. Szedjed! Hova lett a faszopó? Á, itt van, geci, rajtam! Azaz, fiam, azaz! Bassza meg, venni akartam fel pont a izét. A mellényt. Szedd fel a rolikát! Azaz, fiam, gyönyörű volt! Szép volt, fiam. Paraszt in the house! Fedezd a Tonit! Egy paraszt még maradt itt. Egy paraszt maradt ott. Na várjál, én büdöskedj. Már van nálam. Oké. Na menjünk, kapjuk az utolsó gágyót, gyertek. Ja igen, itt is van egy. Ez lent bujkál a föld alatt, ezt tudod, hogy hol van. Na akkor menjünk arra, vagy most melyikre menjünk? Menjünk először ide a föld alá. Várjatok, betöltök. Ja. Itt van bent. Nem akkor. Jaj, lehet lent van a izé alatt, köcsög. A föld alatt, tudod itt, hogy mindjárt itt megnézzük, hogy hát ha itt van valahol, de nem, akkor lent van a föld alatt, teljesen. Ott kempel. Ja. Az ott kempel. Na mindegy, hol volt még egy? Itt valahol, igaz? Megyek. Passzopó. Megyek. Hol hasonl a rákot? Szép volt, fiam. Hasalós kurva. Mi ez a tiéd? Bocs. Mi? Ja, várja, itt van, akkor az a tiéd volt? Ott van. Ott van, nem tudtam, hogy az a tiéd volt, more.
Na most még van egy, nézzük a izét. Menjünk fel a izére. Cuki kastélyra. És nézzük a UAV, a izét, a UAV-t. A kimenekülési pontokat, de már csak egy van. Ezt kapjuk el. Nekem van pajzsom. Micsoda? De szarok a fegyver. Van mellényem. Várjál, nem hívta a paraszt valamelyik izét? Kimenekülést? Azt nézzük meg. Mert még van egy van. És még van 9 perc, de akkor lehet, hogy még van még egy csapat. Hány csapatot nyírtunk ki? 3-as, hát akkor még velünk együtt az 4, hány csapat van? 6. Akkor még van 2 csapat. Nem 7 vagy 8. Ki lőtt le, bazd meg! Ja? Várjatok én... Várjál. Ott nagyon lövöldöznek. Ja. Az még van, geci, tényleg. Tényleg az a paraszt, amelyik a vízbe bujkált, igaz? Hát csak 2 kimenekülési pont van. Úgyhogy akkor szerintem ide fog menni. Ne lőd a filmet, ki büdös törözt! Az majdnem kinyírt, keci. Mi kell? Itt van, gyertek, itt van, történt. Ja, na mindegy, azt lekidobtam én is. Ja, valahol bujkál. Hát de majd úgyis elkapjuk, hát most látjuk, hogyha jön a kimeneküléshez. Hívja a helikoptert. Itt lő... Minket lő. Gyertek, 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 menjünk fel a tetőre. Gyertek be itt, az ajtót kinyitottam. Hum vagy te, hum vagy te. Bázzeg ennyire kifogyni. Na? Megyek mindegy pillanat. Dik, hova lett a köcsög? Megyek a tetőre, megyek, kinyitom. Jövök. Hol láttad? Nyitva van. Itt van, pas, gyere. Kidobtam. Bekapcsolom a UAV-t. Szopjon le ide, kinyír. Ott volt valami, itt volt valami. Erre megy valamerre, valami csónak volt, vagy valami piros volt ott. Jó, nyírjuk ki ezt a kurvát.
Azt nézem közben, hogy... Hú, ez a... Melyik irányból? Jó, meg a farm irányából lőttek téged? Ja, nekem is kell. Jövök, csak én közben nézem, nehogy a parasztok itt kimeneküljenek. Itt nincs menekvés. Még nem ment ki, hát folyamatosan néztem. Van Stronghold kártyám. Taking effective fire! Menjünk vissza a Cuki kastélyra, gyertek fiúk! Nézzétek meg, nem hívták a helikoptert? De már itt vagyok mindjárt. Innen mindegyiket szépen tudjuk majd nézni. Most úgyis bujkálnak, vagy a vízbe bujkálnak, vagy ilyesmi. A parasztoknak ilyen a vére, bujkálnak, és hátulról támadnak. Van nálam pénz, mennyi kell? $4002 van, bátyja. Lehet ma a parasztok kiszöktek, de bazd meg néztem folyamatosan. Ja, a pajzsod? Jaha. Ja igen, akkor már nincs több, mi? Took a round! Azt ez a fegyver, ez nagyon gagyi. Ezt ki is dobom, nekem ez nem kell. Nagyon szerelős a újra. Kell a pénz? Ott van, kidobtam. Mennyi. Strongholdra?
Ja, erre. Majd másik irányba ugrottam bal. Ó! Hát akkor izével megyünk, Final Exfil. Hogy micsoda, fiam? Ja, ha. Hát most nem szükséges, ez, mert úgyis megyünk a finálba. Ez jó van. Ez már mindjárt kifúj. Marad ez. Úgyhogy... Akkor megyünk oda. A izétől jön. A Beach Clubtől. Az már csak egy XP marad, úgyhogy... Fellőtte valaki, geci, nem? Ja nem. Mindegy, most már leugrottam. Benyomom a UAV-t. Hallod, valaki itt van, kocsival.